Sziasztok, Döbröközön vagyunk egy Bogári Tomi által rendezett versenyen. A tóról azt kell tudni, hogy ez egy halnevelő tó. Igazi kis téli peca. Eddig 4 pontot sikerült fogjak. Bocsánat, hogy folyamatosan tekergetem a fejem, csak közben abba vagyok dobva. És bármelyik pillanatban érkezhet a kapás. Nézzétek meg a tavat egy kicsit. Hát, hogyha sikerül egy kapást is felvideózni. Nagyon finoman esznek. Ezek a halak sosem voltak megfogva még. Ezért nagyjából azt sem tudják, hogy mi az a horog. Úgyhogy ennek köszönhetően nagyon jól védekeznek. Hát egy igazi kis örömpecáról beszélünk. Természetesen a mai napra is a kedvenc pelletkeverékemet hoztam magammal, ami az ACN és Spice X peletek keveréke. Csajnak pedig a számomra megunhatatlan mikro és mini dámbelek. Ahogy megmutattam, szét is szórtam itt a ládán egy kicsit, de nem baj, úgyis elfogy.